Köszönöm, gyorsan itt azon melegében Antalhoz szegezném a kérdést, Tass Krisztián, BLVF és Településfejlesztési Szövetség. A számok mögött ott volt ez a lila, ugye ezt ugyan elhanyagolható volt, mert az egyéb kategória, de ott azért nem volt nehéz észrevenni, hogy ahogy csökkent a kerékpáros adat, 10 év táblatában úgy nőtt ez az egyéb, tehát ez nem lehet, hogy ott a mikromobilitási eszközöket takarja? Valamilyen szinten, mert ha jól számoltam, az százalékpontra azonos volt egyébként a két 10 év különbséggel, hogyha hozzáadjuk a kerékpárhoz az egyébet. Az egyik évben talán 1,9% volt, utána meg már majdnem 5%. Ez egy kényelmes válasz lenne, és mi is gondoltunk rá, de attól tartok, hogy sajnos nem. Vagy hát egy kis részben biztos, de annyira nem, tehát egyrészt a KSH-tól nem tudtunk meg semmit erről, de ők se tudják valószínűleg, mert volt egy ilyen egyéb válasz, ahol nem kellett megmondani, hogy mi az, úgyhogy ezt valószínűleg ha leszámítjuk mondjuk a helikoptert, akkor valószínűleg marad ez, nem? Hát a területi mintázata annyira keszekusza, hogy igazából nem tudtunk ebben nagyon következtetést levonni. Mi olyanokat sejtünk mögötte, hogy ilyen... Tehát egyrészt függhetett ez attól, hogy a kérdező biztos mit értett ez alatt. Ez a rossz indulatú feltételezés, hogy nem igazán lehet megfejteni. Valószínűleg benne vannak ezek, tehát hogy szerintem ez is része. Amire még tippeltünk, azok az ilyen szerződéses járatos, meg munkás szállítóáksnak a különböző módozatai, ami még ebben lecsapódhat. Csak tippelgetni tudunk sajnos. Köszönöm a lehetőséget. Nekem két gyors kérdésem lenne, mindkettő inkább a fiatal korosztályt, és a családjait szólna, vagy róluk kérdeznék, hogy mekkora nehézség az, hogy a szülőknek beszerezzenek egy kerékpárt. Szóval itt van egy feltételezés, ugye, hogy kerékpározni szeretnének a gyerekek például a bicibusszal, hogy itt mekkora kihívás jelent az, hogy kerékpározhassanak a gyerekek, szóval gondolom az egy anyagi ráfordításnak kéne lennie, hogy ez felmerült-e, hogy kölcsön kapjanak, valamint az, hogy gyors még annyi, hogy hány éves kor lenne az, amikor önállóan tudnának biciklizni, szóval mi az a cél, mert ahogy mondtad, hogy vannak fiatalok, akik egyedül bicikliznek már, ez egy nagyon jó dolog, és akkor igazából az lenne a cél, hogy nem, hogy autonóm módon felfedezhessék biztonságosan a környéket. Köszönöm. Tehát akkor az első, hogy azt nem értettem pontosan, hogy hogy a szülő... Tehát, hogy mekkora probléma az, hogy nincs bicikli a gyereknek? Igen. Hát én azt gondolom, most nyilvánvalóan egy közepesen jómódú vagy jómódú településről jövök, országos viszonylatban nem tudom. Alapvetően szerintem ez könnyen megoldható a kerékpár. Tehát nálunk ott működik egy srác, aki kifejezetten azzal foglalkozik, ezt nem is meséltem, tehát vannak ilyen aktivistáink, akik tök ingyen szerelget ilyen leharcolt bicikliket, és alkalmassá teszi a közúti közlekedés. Lehet, hogy nem minden rendeletnek felel meg tökéletesen, de arra alkalmas, hogy a gyerekbe menjen, és azért felszereljük mindennel, úgyhogy szerintem ez nem ez a megléphetetlen. A másik kérdés, hogy mi az, ez nagyon változik az infrastruktúrától. Tehát ugye egyetlen egy átkelési pont is nehézség lehet egy szülőnek, hogy elengedje a gyereket. Én ebben nagyon szép változásokat látok, mert a gyerekek pont azért, mert mi hetente kétszer visszük őket, látja a szülő is, főleg kíséri, hogy a gyerek mennyire figyel, tehát hogy rájön arra, hogy a gyerek is ebben tud adaptálódni, és akkor már általunk megtanulja, hogy ő hogyan megy be az iskolába, és lehet, hogy máshova nem engedik el, de az iskolába el is vissza egy-két év után mondjuk elengedi. Tehát mi elsőstől kezdjük, és akkor első, második, ami negyedikig mondjuk így, de tovább is visszük őket, ha jön velünk bárki jöhet nagyobb is. Szerintem elég könnyen megtanulják, de nyilvánvaló vannak olyan pontok, ahonnan viszont csak a járdán engedik. Ugye nekünk nem az a célunk, hogy járdán vigyük őket, hanem az, hogy forgalomba, de nyilván olyan forgalom, ami még jól bevállalható. Tehát ez nagyon változó, még a mi településénken is nagyon változó. Köszönöm. Ja. Hogyha hozzátehetek a válaszadáshoz, úgy éreztem, hogy arra is rákérdezel, hogy mikortól képes egy gyerek az önálló közlekedésre. Erre azt szerettem volna csak mondani, jó példát tudok megint hozni más országból, hogy Svájcban 5 évesen tesznek vizsgát gyalogos közlekedésből, önálló gyalogos közlekedésből, és hogyha ezt megtették, akkor önállóan mehetnek gyalog az adott intézménybe, és 7 évesen tehetnek először vizsgát önálló kerékpáros közlekedésből, tehát a képességük az megvan rá, ehhez a
környezetnek a tervezése is szükséges természetesen, hogy biztonságosan tudjanak menni, de a képesség az megvan 5 évesen, illetve kerékpárral 7 évesen már. Köszönöm szépen, Lendvai Tímeának hívnak, és nekem lenne még egy olyan kérdésem, akár az előző szekcióból, akár a mostaniból, hogy ugye pont az Antal előadása mutatott arra rá, hogy a foglalkoztatottak jelentik a legnagyobb problémát. Ugye most az önkormányzatok szerepéről beszélünk, de az önkormányzatok esetében van szabályozói szerep, vagy akár a kamarákkal való együttműködés tekintetében, tehát a munkahelyekre milyen módon lehetne nyomást gyakorolni annak érdekében, hogy a zöldítés vagy a fenntartható közlekedés irányába tudjanak elmozdulni. Én érzem meg szólítva magam, mint kerékpáros klub. Ugye hozzánk tartozik a Bringázza munkába kampány. Mi abban hiszünk, hogy inkább ugye ez a répa vagy bot, tehát hogy inkább a csalogatás részével próbálunk meghatni. Tehát hogy ugye Melinda az előző szekcióban említette, hogy ugye van ez az applikációnk, ahol lehet mindenféle jó dolgokat nyerni, csapatban is és egyénileg is, és hogy ez az ilyen peer pressure, tehát hogy a társaknak a nyomása, vedd rá a kollégádat is, hogy tekerjetek együtt, és nyerjetek klassz ajándékokat, tehát kb. Nekünk ez a megközelítésünk. Nyilván jó lenne, hogyha akár kormányzati szinten lennének jobbnál jobb adókedvezmények, vagy ilyesmi, hogyha egy munkahely azt támogatja a kerékpárral a munkába járást. Ezeknek a hiányában viszont az egyénre próbálunk meghatni ezekkel az eszközökkel. Én annyit tennék hozzá, hogy sok országban léteznek munkai mobilitási tervek, vagy erre vonatkozó programok. Ezek ott terjedtek el igazán, ahol erre valami országos szintű szabályozási kényszer vagy előírás van. Mi Magyarországon Szegeden vettünk részt olyan projektben, ahol 7 nagy foglalkoztatóval munkai mobilitás tervezésben együttműködtünk, és az olyan szempontból sikeresnek bizonyult, hogy az önkormányzat ezt tovább vitte, és minden évben meghirdett egy olyan pályázatot, amivel fenntartható mobilitás szolgáló kisebb beruházásokat, kerékpártámaszokat, szervizpontokat, egyebeket társfinanszíroz, vagy így segít, tehát hogy ezzel egy kicsit így felhívja a munkáltatóknak a figyelmét erre, illetve úgy tudom, hogy ott olyan program is van, ami főleg ilyen belvárosi helyszíneken, ahol a parkolás, egy közterületi parkolás mondjuk felmerül, mert nem tudják telephelyen belül megoldani, ott a parkolási engedélyeket, stb. Egy ilyen nyomásgyakorlásra használja fel, hogy a fenntartható mobilitás irányába terelje a cégeket. Erre a kérdésre még annyit tennék hozzá, hogy amikor a Bicó kórházzal, említettem az előadásomban, hogy egy vállalathoz is kitelepültünk, és ott miközben ott dolgozgattunk, kijött egy úr a cégtől, és mint kiderült, ő az a vezető volt, aki a cégen belül a Corporate Social Responsibility, valahogy mondják biztos magyarul, és ezeknek a kezdeményezéseknek a... Társadalmi felelősségvállalás. Köszönöm. Tehát a társadalmi felelősségvállalásért volt felelős a cégnél, és ő ott nagyon pozitív visszajelzést adott nekünk, illetve még azt is megkérdezte, hogy akkor mikor küldjük a számlát, mondom, nem küldünk semmiféle számlát, ezt mi rendezzük ezeket a dolgokat, tehát az alkatrész, amit oda beépítünk, ami azt elrendezzük. Tehát ez az egyik, hogyha megkeressük a kapcsolódást a vállalatoknál a társadalmi felelősségvállalás kezdeményezés és felelős emberrel, akkor ott lesz véletlenül jelentős érdeklődés. Illetve az egyik cégtől elmegy a hír a másikig, és én arra számítok, hogy a jövő évadunkban több céghez el kell majd menni, vagy el lehet majd menni. És az biztos, hogy az Emersonhoz vissza lehet majd menni, és én erősen arra gondolok, hogy mire visszamegyünk körülbelül egy év múlva a korábbi Bicó kórházunkhoz képest, akkor több kerékpár lesz ott. Egy dolgot tennék ehhez hozzá, hogy alapvetően szerintem a vállalatokra nagyon nehéz kívülről ráhatni. Annak idején dolgoztam egy nagyobb vállalatnál, 4000-en dolgoztunk a cégnél, és ott pont
volt arra lehetőség, az EHS rendszeren belül az Environment, Health and Safety, gondolom, ilyen is van. Inkább ezen a területen érdekes, ez szerintem egy nagy vállalaton belül, de ez nagyon ritkán jön kívülről. Tehát kell a vállalatnál egy-két beépített ember, egy-két lelkes ember, egy-két aktivista, aki nyitott arra, hogy mondjuk kapcsolatot teremtsen akár a kerékpárklubban, mert nekünk vannak készprogramjaink, applikációink, stb. De ez nagyon nehéz kívülről. Tehát, ha én bemegyek kívül egy vállalathoz, hogy szeretnétek a kerékpárra közlekedtetni alkalmazottakat, akkor az úgy nagyon nehéz. Szóval valószínűleg ez akkor indul el, hogyha van egy lelkes ember a cégnél, és akkor én is kibrusztoltam, hogy legyen kerékpártároló, az végig gondolni az ökoszisztémát, hogy oké, megérkezek kerékpár, de föl kell egy zakót, de azt hol tároljam? Vigyem hátizsákba, akkor olyan gyűrött lett, mint most, mert ez is most hátizsákba érkezett, és most itt oké, de mondjuk egy meetingen nem biztos. De akkor, hogyha távolra jövök, én Gárdonyból jártam a 13. kerületbe, az egy kicsit távoli, ott már megizzadtam, de hát akkor át kellene öltözni. Hol rakom a ruhát? Hogyan öltözök át? És akkor végül sem mindent kibrusztoltam magamnak, de mondjuk 12 embernek volt tároló, 8 ember tudott ruhát tárolni, és volt egy zuhanyzó. Tehát valami elindult, aztán elhagytam a helyszínt, nem tudom azóta hol tart az égisz, de az biztos, hogy belül valaki lelkes, és tud eszközöket bevonzani, meg vannak ötletei, akkor általában egy vállalat ezt felkarolja. De hogy kívülről hogyan lehet erre hatással lenni, azt nem tudom. Köszönöm. Még ehhez annyit tennék hozzá, hogy az Emersonnal is úgy volt, hogy volt egy megszállott országút is fickó, aki egyszer meglátogatta ez egyik kitelepülésünket. És őnek jött ez a gondolat, és ő megkeresett Facebookon minket. Tehát az, hogy legyen valaki a multinál, aki megszállott, az fontos, de szerintem annak is van esélye, hogy ennek elébe megyünk. Tehát megpróbáljuk ezt a kapcsolatot mi előállítani. Nem bírom megállni, hogy a kérdésem előtt ne jelezzek vissza, hogy annyira jó érzés egy ilyen klub hangulatban lenni, tehát hogy gratulálok mindenkinek, mert nem csak a bringázáson, hanem itt is az érezhető, hogy mindenki reflektál egymás, ez csodálatos. Anti, nagyon gratulálok a munkádhoz, mert ez hiánypótló, és hogyha megengeded, akkor szakmai kérdéssel zaklatnálak. Ugye a kerékpározás és a gyaloglás az mindig kéz a kézbe repül. Én is az előző munkahelyemen a aktív és mikromobilitási stratégiának az útját egyengedtem, hogy készítettük elő, ott is együtt ment a két dolog, de mégis ezzel együtt a gyaloglás az nagyon sokszor háttérbe szorult, tehát nem a jelentőségének megfelelően van kezelve. És az a kérdésem, hogy azokból az adatokból, amikkel dolgoztál, és amiből itt tulajdonképpen pirossal a kerékpározásra fókuszáltunk, meg lehetne fogni, vagy ki lehetne emelni azt, hogy igaziból minden módhoz csatlakozik a gyaloglás. Tehát nagyon kevés olyan autózás is van, ami úgy kezdődik, hogy az ágyból beleugrom az autómba. Az autót is gyalog közelítjük meg, a biciklihez is a bicikli parkolóba gyalog megyünk oda, de különösen a közösségi közlekedéshez mindenképpen kapcsolódik a gyaloglás. Tehát, hogy ezt valahogy ki lehetne mutatni, mert utána a kerékpározással összekötve még jobban lehetne mutatni, hogy az aktív módoknak milyen jelentősége van. Egyrészt igazad van, tehát hogy ez tényleg így van, hogy minden utazás gyaloglással kezdődik. Másrészt ez ebből az adatból nem fog kiderülni, egyszerűen azért, ahogy föltették a kérdést. Tehát ott a gyaloglás úgy jelenik meg, hogy kizárólag vagy túlnyomó rész gyalog. Egyébként csak a gyaloglásnál van ez így kiemelve, ez is mutatja azt, hogy egyébként próbálták erre leszűkíteni, mert különben aztán mindenhova bejön a gyaloglás, és akkor mindenhova beixelik, ami tehát az jobban megmutatná, ha így lett volna, csak akkor jobban kéne bogozni azokat az adatokat, hogy aki több mindent is bejelölt, az vajon azok között milyen arányba választ. Tehát ebből a válaszom röviden az, hogy ebből nem fog kiderülni, tehát ebből az derül ki a gyaloglásra vonatkozóan, ahol túlnyomó részt vagy kizárólag gyalog közlekedik valaki. Sziasztok! Madarász Losonczy Bálint vagyok az Aktív Magyarországtól, és a Péterhez lenne egy kérdésem a Török Bálinti bicibusz kapcsán, hogy inkább egy kicsit szeretném firtatni ezt a bicibuszt, hogy abban tudnál-e segíteni, hogy egy település hogy kezdjen neki. Mert ugye itt ti önkéntesek vagytok, valahogy ezt meg kell szervezni, szülők, ki ér rá, mikor ér rá, tehát ezt nem fölülről
Ez nem az önkormányzat kezdte, ezt ti kezdtétek. Lehet, hogy az önkormányzat segített, de ahhoz ti kellettetek. Tehát, hogy indul el egy ilyen folyamat? Te voltál ennek a motorja, te kerested meg a többi szülőt. Ha erről tudnál egy kicsit mondani. Köszi. Hát ez tipikusan tényleg, tehát hogy nyilván azt fogja csinálni, aki érintett. Én abszolút érintett vagyok. Most, hogyha te mint település vezetés felől érkezel, és így teszed fel a kérdést, nem tudom, olyan szempontból, hogy hogyan lehet ezt kívülről. Mi egy kerékpáros klub tagszervezetet hoztunk létre, pontosabban hirtelen Szalai Laci hozta létre, vagy hát nem tudom, hogy kell ezt szépen mondani, szóval lényeg, hogy ő hozta létre, és abból jött létre ez az egész nálunk. Tehát egész egyszerűen össze kell fogni azokat a kerékpárosokat, és azokból majd létrejöhet, hiszen akik kerékpárral szeretnek közlekedni, tehát nyilvánvaló, hogy az érzelmi oldala működik, akik szeretnek kerékpárral közlekedni, azok a gyerekeiket is úgy viszik, és azok tudnak összefogni. Ez csak így tud felépülni abszolút organikusan, tehát ezt nem lehet rábízni valakire, hogy kinevezlek téged, hogy már pedig te fogod ezt csinálni, hiszen tulajdonképpen az egész arról, hogy beviszem a gyerekemet az iskolába. Tehát, hogy ez az életem része. Tehát, hogy az lehetséges, hogy valahogy megszólítani, és akkor ebből majd valami kijön. Ez egy szerelem dolog, én azt gondolom, ez csak így működik. Tehát, hogy nekem más megoldásom nincs, de ez jó hír is, hiszen ez hajtja. Szerintem minden területi szervezetnek ez ilyen presztízs kérdés, hogy legyen bicibusza. Mi 2 éve alakultunk, és többször ráfutottunk, és eddig egyetlen egyszer sem sikerült. De leginkább azért, mert valóban össze megkerestük az önkormányzatot, ő mibe tudna támogatni. Voltak ötletek, de az önkormányzat irányból nem megy. Megkerestük az iskolai igazgatókat, kedves iskolai igazgatók, de ők még nem nagyon szeretnek foglalkozni semmivel, ami a iskolán kívüli terület. Úgyhogy nem maradt más, mint hogy annyit kértünk egy iskolát, hogy adjanak oda egy termet, és meghirdettünk egy ilyen pán-velencei tavi szülőértekezletet. És az előtte egy kicsit megmozgattuk azért a Facebookon, hogy ez miért jó, adtunk hozzá törökbánti videót, megosztottuk, és akkor becsekkolt 12 ember. Valaki eljött online, valaki eljött offline, és ezt követően 3 bicibusz elindult. Nem megy tökéletesen, meg még nem szuper, nem olyan, mint a törökbálinti, de ez azt kell, hogy legyen egy szülő, és lehetőleg olyan szülő legyen, aki kicsit egy integratív személyiség. Tehát van olyan bicibuszunk, amit egy kicsit egy olyan ember próbál összegondolni, hogy nem nagyon szívesen kapcsolódnak hozzájuk emberek, szóval ez egy kis rizikó, de ez kívülről nem megy. Szóval ez kell egy nagyon lelkes szülő, és az a szülő tudja meg behúzni a többieket, meg nagyon nagy kitartás kell hozzá. Tehát én azt látom nálunk, amit fel is volt villant, az a kápolnásnéki óvis bicibusz, hogy ők minden nap mennek. Tehát akkor legyen az egy rendszer, ne kelljen megjegyezni, hogy csak péntekenként, ne csak oda, hanem oda-vissza, és minden nap mennek, és van, hogy egyedül mennek, vagy 2 mennek, vagy 4 mennek, de ez a fajta rendszer, és mondtam, hogy ezt csináljuk egy évig, és ha nem működik, akkor tényleg hagyjuk az egészet a fenébe. De így szép lassan épül, most már vannak 7, és akkor mi is készülünk arra, hogy mikulásos buli legyen, de hogy ez tisztán a szülők, ha tudja támogatni az iskola azzal, hogy le tudják rakni a bringát. Mi azzal támogattuk, hogy csináltunk direkt a bicibusz végére bringás reggelit, mi arra tartogattuk az aktív magyarországos almákat, köszönjük szépen, meg ezt a bringa ambulanciát is hozzászerveztük egy bicibuszhoz. Tehát, hogy lehet ezt a helyi kezdeményezők részéről megtámogatni jobbról-balról, hogy attraktív legyen, de az is igaz, hogy például Gárdony környékén nagyon könnyen el lehet jutni a suliba. Tehát nagyon hamar eljutnak a gyerekek arra a szintre, hogy hát én be tudok menni, minek csadlak, minek várjak én most 7 óra 22-kor a bicibuszra. De az is igaz, hogy ezeket a srácokat viszont tök jobban lehet integrálni, akkor vezessék ők, és az meg már poén, hogy ők mennek elől, tehát nagyok elől, nagyok hátul, és hogy idő után ők is bele tudnak ebbe kapcsolódni, akik önmagukban is el tudnak menni egy erre. Szóval erre nincs azért recept, de a nagyon lelkes szülőt azt nem lehet megúszni. Székesfehérvári gyakorlat ugyanezt támasztja alá, tehát nekünk 2 bicibuszunk volt 2 városrészből, ugye Fehérvár eléggé kiterjedt, és ilyen nyúlványok vannak különféle irányokba, és mind a 2 nyúlvány, ahonnan a városközpontot célozta meg a bicibusz, ott egy-egy szülő, egy apuka az egyik irányból, és egy anyuka a másik irányból volt tulajdonképpen ezeknek a motorja, és ennek hogyan álltunk neki. Az apuka a Bringásfehérvárnak, mondjam azt, egy aktivistája, tehát itt megint ugyanez a kapcsolódás, és ő hallott, azt hiszem, a pécsi
jó példáról. És azt mondta, hogy próbáljuk meg, csináljuk meg, támogatjátok, és mondtuk, hogy igen. És akkor ő megszervezte a gyerekeket az ő városrészéből, és akkor próbáltuk ezt promótálni, és akkor megjelent a másik anyuka, a Maroshegyre, a másik irányból. Úgyhogy így lett 2. És ugyan azok, akik ezt létrehozták, tehát a szülők, mert ugye mi teljes felelősséget nem vállalunk, de csak azt, hogy megyünk elől, és megyünk hátul, és biztosítjuk a bicibuszt. És az átkeléseket biztosítjuk, mert ugye Fehérváron azért elég sok nagyon forgalmas átkeléssel kell szembenézni. Ugyanazok, akik elkezdték, aztán egy év után már nem folytatták, mert elfogytak a gyerekek, vagy átrendeződött a hangsúly. Úgyhogy mi készen állunk, hogy ismét ebbe belekezdjünk, de a gyerekek, pontosan ez a mozgató erő, ez elolvadt, úgyhogy emiatt nem folytattuk. Köszönöm. Bocsánat, még azért valamit mondanék, mert én abszolút pozitívan látom ezt a dolgot. Tehát tulajdonképpen a lényege az, hogy ez egy folyamatos mozgásban levés, azt gondolom. De nagyon sok modellt el tudok képzelni, mondok egy példát. Itt van a home office tevékenység, ugye most azt mondják, hogy kicsit talán csökken, de meg lehet az egész úgy is hirdetni, hogy olyan embereket hozunk össze, akik szeretnek biciklizni, és egész egyszerűen egy kis reggeli sport belefér, hiszen ez napi mondjuk 15-20 percet jelent nálunk. Tehát egész más csapatból is össze lehet ezt hozni. A lényeg, hogy legyen egy kerékpáros csapat, én azt gondolom. Tehát, hogyha kialakulnak a bizalmi körök, lehet, hogy még stabilabb is ilyen szempontból egy olyan alap, hogyha van egy és azok mondjuk minden évben elkezdik ezt, és aztán megpróbálják kialakítani, de minden évben teljesen új kezdés, hiszen teljesen mások lesznek érintettek ebbe. Tehát ez szerintem nem érdemes úgy hozzáállni, hogy megpróbálom, és aztán nem sikerül, akkor hagyjuk az egészet 20 évre, majd 20 év múlva, hanem lehet, hogy minden évben el lehet ezt kezdeni bizonyos lelkesedéssel, kell hozzá egy kis idő, bereklámozás, ismertség, közösségépítés, rengeteg, nálunk Törökbánaton összekapcsolódnak a közösségek. Ennek az a következménye, ha például van egy rendezvény, ahol szeretnénk megjelenni mi is, mint bicibusz, akkor azért nem tudunk megjelenni, nagyon vicces, mert azok, akik részt vennek, azok még 3 közösségben benne vannak, és hát tulajdonképpen ez pont jó, mert hiszen annyira összeérnek a közösségek, hogy össze vagyunk kapcsolódva. Tehát nekem nem kell megjelennem, elég, ha én ott vagyok, mint bicibusz, pedig tudom, hogy az is részt vesz minden nap, vagy bocsánat, hetente 2-szer. Tehát gyakorlatilag ez az összekapcsolódás a lényeg tulajdonképpen települési szinten, illetve az infrastruktúra, ami egy piros lámpa sok embernek, de valójában ez sok minden megléphető anélkül is, de az is egy segítség. Tehát azt gondolom, hogy bármikor el lehet kezdeni, és bárki elkezdheti, csak kell hozzá egy mini csapat 3-4 főből összesen, és aztán azt szépen építgetni. Bocsánat, egy témát, ha szabad váltani, én Eszternek az előadására szeretnék csak egy rövid kis történettel reagálni. Egy megyei jogú városban készítettünk fenntartható városi mobilitási tervet, és abban a megtiszteltetésben volt részünk, hogy volt lehetőségünk egy nagy mintás reprezentatív közvéleménykutatást csinálni arról, hogy abban a városban hogyan közlekednek, és milyen közlekedési fejlesztéseket tartanának fontosnak. És ezt elvittük egy ilyen helyi közlekedés tervezői kerekasztalra bemutatni az eredményeket. És hát úgy fogadták, hogy hát most mit kérdezgetjük itt az embereket, mi vagyunk itt a közlekedés tervezők, ezt csináljuk x évet, tudjuk, mire van szükség, elkerülő 2x2 sáv, ez mindent majd megold. És az volt ebben az érdekes, hogy az jött ki a felmérésnek az eredményeiből, hogy az aktív korú férfiak körében valóban nagyon sokan autóval közlekednek, és ezt tartják a megoldásnak. De hogyha megnéztük a fiatalokat, iskolába járókat, időseket, nőket, akkor ott egész más közlekedési szokások és egész más közlekedésfejlesztési preferenciák jelentek meg. Csak hát ebben a szakmai körben mindenki magából indul ki alapon, ez volt így a közös tudás, úgyhogy ezt csak azért mondom, hogy így érdemes saját magunk vélekedésére is néha egy kritikusan rátekinteni, hogy mi az, ami a magunkból való kiindulás, és mi az, ami meg egy tényeken alapuló tudásunk a világról, és akkor esetleg más hangok is szóhoz jutnak, úgyhogy ennyiben ezt nagyon örültem, hogy ezt a szempontot be tudtad hozni. Sziasztok, Pernecki László vagyok innen Óbudáról. Szeretnék azzal elbüszkelkedni, hogy
egyrészt az óbudai önkormányzatban egyébként napi 400 forintot kaphat az, aki kerékpárral jön egy ilyen önbevallásos alapon, én magam is ebből gazdagszom meg, ugye? A másik pedig, hogy tavaly voltak nem tavaly, pár hónap, mert olyan régnek tűnt, a Zöld Napok keretében itt nálunk volt az első ilyen óbudai bicibusz, amire nagyon büszkék vagyunk kollégákkal együtt, meg hát a kerékpáros klub még kicsit túl is tolta, vagy tekerte a kerékpárt, mert vagy 100 gyerek volt 4 iskolából, és van egy nagyon jó, hogyha így rákerestek, hogy Óbuda Zöld Napok bicibusz, akkor tök jó ilyen drónos videó, meg mindenféle, az inspirációnak jó. Igaz, hogy azóta se szervesült a dolog, úgyhogy már gondolkodtunk azon, meg talán előre szaladok, hogy valamikor tavasszal, vagy a szezon kezdetkor legyen ilyen kifejezetten bicibuszos műhelybeszélgetés, amikor a különféle bicibuszos települések majd összejönnek. Nyilván ez is a kerékpáros klubtól függ elsősorban, de szívesen adunk neki helyt. Hogy legyen, vagy helyet, hogy kérdés is legyen. Ja, még annyit akartam mondani, hogy ha lenne kampány vagy kutatás ötlet téma, akkor nekem pont amiről beszéltél, hogy én öltönyösként, vagy hát ilyen szépruhás emberként a zuhanyzónak a hiánya, illetve az átöltözésnek a lehetőségének a hiánya a munkahelyen az egyik visszatartó erő, mert kerékpára meg támasz, ilyesmi van, de ha arra lenne bármi kampány vagy mondás, hogy ilyeneket is alakítsanak ki öltönyös munkahelyeken, akkor szerintem az jó lenne, illetve kíváncsi lennék, hogy ahol van kerékpárra bármi motiváció, akkor ott van-e ilyen átöltözési lehetőség, vagy bele van ez tervezve. Illetve a másik, hogy az is szintén elhangzott, hogy ahol vannak hozzánk, vagy mondhatom azt, hogy hozzám, vagy a polgármester úrhoz hasonló ilyen nyitott emberek, vagy vezetők, akik szeretnek valamit csinálni, akkor az pont addig megy, amíg az ember ott van, és löki tovább a dolgot. De hogy tudtok-e arra jó példát mondani, hogy akár várostervezésben, akár bármilyen projektben, valahogy szervesült, tehát hogy átbillent ez szervezeti kultúrába, iránymutatásba, tehát hogy ne kelljen már hozzá valami jó ember, aki fogadó, vagy nyitott az a kerékpáros dolgokra, hanem hogy ez olyan természetesként vagy beépül, és olyan sikertörténet, hogy na tessék, itt már magától is megy a bicikli. Én mondjuk az öltönyös. Hát szerintem nagyon, nagyon fontos dologról beszélsz, mert amit elvársz, az a kultúra. Tehát ugye a hollandok mondják, hogy software, orgware, hardware, tehát ez a három kell ahhoz, hogy a kerékpáros kultúra létrejöhessen. Szóval ez évek, és ehhez kell egy-két ilyen fundamentalista fanatikusnak, aki nem adja fel, tehát most 10 bicibusz nem jött össze, gyerünk a 11. És nem kell várni a tavasszal, mert én pont egy olyan utcában lakok, ahol a gyerekek arra mennek iskolába. Nekem ez egy presztízs, hogy olyan ne legyen, hogy valaki gyerek megy suliba, én meg munkában nem megyek bringával. A legpusztítóbb időben is tudnak gyerekek menni. Tehát esőbe, szélbe, hidegbe, tehát hogy az a három, amit nem szeretünk bringázás közben. És 60-70 bringa akkor is bent van a kis általános iskolában. Tehát ez azt jelenti, hogy most lehet, hogy rá vannak kényszerítve egyébként, de meg tudják csinálni. De hogy ez, tehát a kultúraformálás az iszonyú hosszú idő, szerintem, és hogy tehát nagyon sok elkötelezett ember kell ehhez, és mikor fog ez megváltozni? Hát ahogy a hollandok átváltoztatták egyébként nem felülről lefelé, tehát nem azt várták, hogy a holland prime minister majd egyszer csak megváltoztatja a holland kerékpáros, vagy a közlekedési kultúrát, hanem a közösség, a társadalom akarta ezt, de kellett hozzá 20 év. Tehát ez hosszú idő és nagyon kitartó munka. Ebben kell összefogni puhán sokunknak. Köszönöm szépen. Annyit szeretnék még ezzel kapcsolatban mondani, hogyha önkormányzatnak válaszolhatok ez ügyben, amit az előadásomban is említettem, hogy azt ne várjuk el a lakosoktól, a választópolgároktól, hogy olyasmit kérjenek, amit nem ismernek, nem láttak, vagy hogy olyasmit csináljanak, amihez a biztonságos infrastruktúra, mint alapfeltétel nem áll rendelkezésre, mert hogyha nem lenne leaszfaltozva az út, vagy szakadékok lennének az út közepén, akkor senkinek nem jutna eszébe elindulni az autójával, és néha belezuhannia. Tehát, hogy feltételezzük a választópolgárokról azt, hogy felelős döntést hoznak, és nem bolygókapitányai szeretnének lenni,
lenni, ahogy Orsi említette, hanem a leggyorsabb és a legbiztonságosabb, leghatékonyabb, legkényelmesebb módon szeretnének az úti céljaikhoz eljutni. Tehát, hogyha azt szeretnénk látni, hogy kerékpározzanak a választópolgáraink, hogy egészségesek legyenek, hogy bolygókapitányai legyenek, akkor azokat a közlekedési módokat kell támogatni a költségvetés elköltésekor, amelyek ezt biztosítják. Egyébként pedig az, hogy hogyan tud folytonossá válni, és nem pedig egy lelkes emberen múljon ez, akár önkormányzatnál, akár nagyvállalatnál, az az, hogy szabályozási szintre el kell tudnia vinni annak az egy lelkes embernek, amíg ő van ott. Ez azt jelenti, amit mondjuk az előadásomban említettem, hogy azt, hogy gender budgeting történjen egy önkormányzatnál, az rendeleti szintre jusson el, önkormányzati rendeleti szintre, hogy a beruházások döntéshozatali folyamatában legyen egy olyan szűrő, amely méri azt, hogy mondjuk a gyalogos közlekedést mennyiben támogatja ez a folyamat, és hogy ez egy rendeleti szintre eljusson egy önkormányzatnál, és akkor, ha nincs is ott az a személy már abban a pozícióban, akkor is ez egy folytonosságot tud létrehozni, vagy amit említettem, hogy női tanácsot hozzanak létre, a személyekben változhatnak, de a formalizáltsága az megteremtődik ezáltal. Ehhez még annyit tennék hozzá, a dolgok összefüggenek. Tehát, hogyha ha jól emlékszem, Tamás beszélt itt délelőtt a bicósuli vagy bringasuli kezdeményezésről. Tehát, hogyha az van, akkor lesz majd gyerek, annyi gyerek, aki meg tudja támogatni nagyobb létszámban a bicibuszt. És az megindít egy ilyen a százalékokban egy változást. Tehát én szerintem azon nagyon sok múlik az, hogy ugyanúgy, mint a sportoknál az utánpótlás nevelés, hogy a gyermekekkel mit csinálunk. Zábrádi Zsolt vagyok, kerékpáros tervező, és a munkába járással kapcsolatos kérdésre van még egy ötletem, hogy hogyan lehet kicsit rávenni a vállalatokat arra, hogy mondjuk mobilitási tervet dolgozzanak is, a többi. Gyöngyösön dolgoztunk tavaly, és ugye Gyöngyösön mi a helyzet? Van a város, tőle eléggé elkülönülve az ipari park, ahol elég sokan dolgoznak, és az ipari parkban ott van egy nagy kerékpárgyártó cég. A kerékpárgyártó cég mit akar? El akarja adni a kerékpárjait. Ezért ugye az ő érdeke az, hogy egyrészt akár helyben, akár világszerte minél többen használják az ő kerékpárjait, és erre valamilyen ösztönzőt, akár jó példát, akár helyben eladást ugye valamilyen módon megcsinálja. Mit csinál egy ilyen kerékpárgyártó? Hát például ők ugye összefognak meggyőzték a környékbeli vállalkozásokat, az ipari parkban lévő vállalkozásokat, hogy közösen lobbizzanak a városvezetésnél, meg mindenkinél, akinél csak lehet, hogy épüljön kerékpárút az ipari parkba, és minél többen eljussanak a városból az ő ipari parkjukba. Ez egy nehéz kérdés. Ja, és adnának is bele pénzt. Tehát, hogy nem csak az, hogy kérünk, hanem akkor támogatjuk is, és utána ugye lehet menni, nem tudom én, más helyekre bemutatni, hogy na kérem szépen a mi Giant kerékpárjainkkal, milyen jól lehet száguldozni itt a munkába, meg vissza. Szóval ez lehet például egy irány, hogyha valahol van olyan kerékpárgyártó, nem tudom, alkatrészgyártó, ruhagyártó, stb. Vállalkozás, akinek megvannak a pénzügyi erőforrásai, marketing erőforrásai, mert tudják, hogy kell meggyőzni más embereket, mi meg tervezőként, aktivistaként, nem tudom én miként nem biztos, hogy tudjuk, hogy lehet legjobban meggyőzni más embereket. Na, nekik vannak erre embereik, szóval, hogyha valaki bekopogtat egy ilyen cégnél, akkor lehet, hogy azon keresztül esetleg mondjuk lehet előre haladni. Ez egy ötlet. Lehet gyorsan, hogy szabad reagálni. Ugye a zuhany kapcsán is már érintettük ezt, meg most a Gyöngyösi ipari park kapcsán. Arra nagyon érdemes figyelni, és ez a szegedi projektünkben nagyon szépen kijött, hogy nagyon különböző munkáltatók léteznek, különböző telephely lokációk, különböző munkavállalói összetétek, különböző műszakrend, stb. Tehát nagyon azért testre kell szabni, jellemzően például ipari nagy foglalkoztatóknál 50-100 kilométeres vonzás körzetből buszoztatják be az embereket, ahol nyilván nagyon kicsi az arány, akinek mondjuk egy kerékpár ténylegesen játszik. Ettől még lehet fontos, meg valahány embert el lehet érni, csak arra akarom felhívni a figyelmet, hogy testre kell szabni ezeket a megoldásokat.
Köszönöm szépen. Sajnos több kérdésre nem maradt időnk, úgyhogy ezúton szeretném megköszönni az előadóknak az előadásokat, kerekasztalban való részvételt, a résztvevőknek, hogy kitartottak velünk egész nap a konferencián, és akkor szeretném egy kis zárszóra és egy kis hirdetményre átadni még a szót Káder Melindának a Kerékpáros Klubtól. Köszi Dóri, nagyon-nagyon köszönjük nektek, hogy ilyen aktívan részt vettetek a mai eseményen, és arra szeretném felhívni az itt ülők figyelmét, hogy épp zajlik a Kerékpáros Klub taktoborzó kampánya. Hogyha most csatlakoztok hozzánk, akkor nagyon szuper extra nyeremények gazdái is lehettek, de ami a legfontosabb, hogy támogassátok a Kerékpáros Klubot, mert a működésünk az nem magától értetődő, alapvetően mi klubtagokra alapozzuk a működésünket, a ti támogatásotokkal tudunk függetlenek lenni és kritikusak, szóval, hogyha szeretnétek még ilyen szuper rendezvényeket, mint a mai, akkor mindenképp csatlakozzatok a Kerékpáros Klubhoz. Nagyon szépen köszönöm! Bocsánat, én még szeretném megköszönni Teveli Horváth Dorottyának a mai moderálást, a háziasszony szerepet, és azt, hogy milyen aktív szerepet vállalt magának a konferenciának a megszervezésében.